Először volt tehát szelektíven gyűjtött ledarált műanyag hulladékunk, abból lett a regranulátumból aztán a már menetes fejjel ellátott előforma, az előformából fújásra palack, jöhet a töltés. A töltőüzem annyiban mindenképpen hasonlít a flakonfújó részleghez, hogy itt is sok a gép és sok a robot és kevés az ember. The robots are picking up the bottles randomly. Yeah, I think it seems to be randomly, but it's not. You can see there are cameras. There are cameras. Cameras are checking where the bottles, where's the position, and they also recognize where's the direction of the bottle itself to know exactly how to place the bottle into the shoe. And I can see there is a pouch on the hand of the exactly. robot. So there is a vacuum which sucks the bottle and holds it tight until it is in the shoe, and then you release the vacuum again. A robotkarok szenzorjaik segítségével felkapkodják a flakonokat, majd kis poharakba állítva sorra helyezik azokat. Ami egyelőre még nem megy 100%-os pontossággal a robotoknak az, hogy mindig minden darabot irányba állítsanak, de ezt a problémát megoldja a beépített kamerás fordító. Innentől már minden a helyén van, jöhet a töltés. Az ökotisztítószer bekeverése, ami ezen a soron most épp egy málnás vízkőoldó, a megadott receptúrák alapján hatalmas mixerekben egy külön üzemegységben zajlik. Mivel a rendszer elég zárt, a bekeverés folyamata nem túl látványos, de rövidesen kisebb mennyiségekkel szimuláljuk majd a folyamatot. Can I take one? Yeah, take one. Yeah, raspberry. Exactly. Raspberry and vinegar. And vinegar, yeah. Raspberry is only for odor. Yeah, this is a nice odor. And the vinegar is for cleaning. The vinegar is the cleaning part. Yeah. Exactly. A töltést követően egy újabb állomáson felkerül a fúvóka, avagy maga a fej. Itt van jelentősége, hogy az előformán korábban kialakításra került a menet, majd jöhet is a címkézés. A többi soron is hasonló a helyzet, csak éppen van, ahol ablaktisztítót vagy éppen általános tisztítószer töltenek, a lépések és a gépek nagyjából ugyanezek, a flakonokban és a címkékben, és persze az alapanyagban van különbség. Apropó alapanyag, nézzük akkor a Giga töltőüzem lebutított do-it-yourself változatát. A saját névre szóló mosogató folyadékomat fogjuk elkészíteni Paulával, aki természetesen az összetevőket is hozta magával.